Na, itt vagyok, szép délutánt kívánok, elnézést, csak a laptop az nehezen kapcsolt be, és az asztaligépről voltam, csak ott nincs mikrofon, úgyhogy megoldódott. Szép délutánt! Na, várok még kicsit. Első körben én azzal tervezném kezdeni, hogy nézzük már majd meg mindenkinél, hogy biztosan rendben legyen a WordPress, meg a belépések, hogy be tudjunk lépni a nem jut eszembe a nettárhely, igen, valami ilyesmi, mert nhely röviden, de szerintem nethely, igen, nethely.hu-ra. Tehát mindenki be tudjon lépni, megnézzük, hogy hogyan tud mindenki a weboldalon dolgozni, hogy ezek mindenkinek menjenek. Úgyhogy azt kérdezném, hogy van-e valahol kérdés valakinél, akinél nem sikerült, vagy próbáltátok-e otthon beállítani. És akkor menjünk már végig, akinek szükséges, hogy meglegyen. Jó, tehát akkor mindegyik csapatnál van legalább egy e-mail címmel regisztráció, igaz? És akkor ezzel létrejön doménnév, és le lett töltve a WordPress. Illetve a csapat többi tagjának pedig hozzáférés kellene az oldal, nem a tárhelyhez, meg a WordPresshez. Ez akkor megvan mindenhol? Jó, tehát akkor, ahogy néztük tegnap, akkor el tudjátok érni már a weboldalatokat, ugye? Hogyha bementek, hogy nethely, és mindenkinek lett egy WordPress-es, vagy egy ilyen n-helyes domain neve, pontosabban. Nekem nem is ez kell. A másikkal lépek be. Azt hiszem ez az. Jó, akkor látszok is, meg hallatszódok is, igaz? Igen. Jó, köszönöm. Sikerült-e a csapatoknak találni ilyen kezdősablont? Mert ugye ott hagytuk abba tegnap, hogy nem teljesen volt jó az internet minden pillanatban, és nem sikerült áthozni a sablonokat. Tehát akkor mindjárt elnavigálok oda, ahol voltunk, és akkor megnézzük, hogy sikerült-e. Jó, tehát ami fontos, hogy elméletileg minden csapattal megcsináltuk tegnap, vagy legalábbis meg kéne, hogy legyen, hogy a telepített bővítmények között van leszettünk egy olyat, hogy Starter Templates, illetve egyéb dolgokat az leszed magától, tehát itt a bővítményeink folyamatosan bővülni fognak. A Starter Templates-nél van egy ilyen Get Started, és akkor az elvisz minket az ilyen kezdő sablonok tárházába. Itt ugye nekünk az Elementor kell, annak a szerkesztőjét ez így le is szedi nekünk, és akkor sikerült áthúzni mindenkinek itt egy sablont. Én egy kis átkereskedős példaoldalt csinálok, úgyhogy én mondjuk ezt a sablont leszedem. Letesztelem most, hogy most engedi-e, mert
tennap tényleg ott abban a teremben, hogy néztem, bármelyiket próbáltam, még mindegyiknél megakadt. Alapesetben nem kell semmihez nyúlni, mindent lehet skippelni, elfogadni, hogy hozzáadjuk az új contentet, és akkor lebuildeli. Közben megnyitom az Excel táblámat, megnézzük a csapatokat. Az alapján jobban emlékszem, hogy ki mit csinál. Igen, a sok színkód itt maradt. Jó. Csak a számok nem kellenek. Így. VP Forms Lite. Akkor próbálunk meg egy olyat, hogy... Bocsánat, tanár úr, hogy kell leszedni ezeket mert most étteremhez szeretnék, de nem tudom, hogy hova kell rámenni arra, hogy le tudjam szedni, hogy letöltse. Honnantól mutassam? Bejöttek, megkerestem ugye az étterem, beírtam, hogy azt keresek, és akkor csak, hogy egyiket szeretném csak így letölteni, és nem tudom, hogy hova kell. Ugye bejöttek, a több weblap bejött, tehát, hogy így weblap cím, és akkor... Olyat tudsz, hogy megosztod a képernyőt? Hogyha ha segítek benne, mert akkor jobban tudom mutogatni, hogy hova mit kell kattintani. Itt középen kéne legyen egy prezentációt tartó gomb. És akkor felajánlja, hogy mit szeretnénk megosztani, hogy képernyőt, ablakot, teljesen mindegy. És akkor látom. Hát meg nem mondom, én nem vagyok egy műszaki zseni. Közben megpróbálom mutatni, tehát hogyha... Igen, oda beírtam, és igen. Akkor bejött, és csak rákattintok. És alul van egy continue. Na, azt, jó. Igen, de elakad itt valamelyik csomagon, ez pillanatra, és kikeresem, hogy mi a gondja, mert ez tipikus informatika, egy nappal ezelőtt ez még működött. Még szerdán ezt meg tudtam nézni, még csütörtök délelőtt is. Csütörtök délelőtt már nem szeretem. Ugyanezt csinálja nekem is most. Semmi baj, egy 5 perc is megoldódik a probléma. Láttam, Tamás, a kérdést. Neked is úgy tudok segíteni, ha megosztod a képernyőt, hogy hol tartasz, mit látsz, ha esetleg sikerülhet az. Az ugye nem kell se mikrofon, se webkamera, semmi, csak hogy lássam, hogy mire el tudsz kattingatni. Ezzel középen. Alul van egy ilyen, balról a harmadik ikon. Nem tudok képet küldeni, az a baj. Nagyon szép. Így jó? Látható? Tehát itt ezzel lehet képernyőt megosztani. VP Forms Lite. Mit akarhat ez? Mi a túrót?
Nekem nem sikerül letölteni. Megpróbálom azt, hogy külön ezt a bővítményt megpróbáljuk letölteni. Sikerül visszalépkednem. Így, igen. Replay forms. Hát nézzük ezt. Jó, akkor egy 2-3 perc türelmet kérek. Ezt a technikai gondot utána olvasok. Mert elakasztja a munkánkat, aztán meg tudjuk nézni.
Na, próbáljuk már meg első körben azt, hogy töröljünk ki minden bővítményt. Kezdjük előről. Az egyik gyanúm, hogy tárhely problémák vannak, a másik gyanúm, hogy félig települt és félbeszakadt, és emiatt már hibás a telepítés. Úgyhogy menjünk már bele ide. Mindenkinek ugye, ha megvan az, hogy saját webhely per VP admin, ezt én mutattam, hogy ezt ha mögé írjuk, akkor megvan az admin felület, akkor itt a bővítményeknél kellene nekünk a telepített bővítmények. És akkor mindent szedjünk ki. Ezt a starter template-et, és először ki kell őket kapcsolni, de el lehet távolítani. Tehát van itt egy kikapcsolás, itt kérdezi, hogy milyen okból akarjuk kikapcsolni, az most nem fontos. Csak rámegyünk, hogy kikapcsolás mindenképpen, és akkor utána van egy törlés. És akkor csupaszítsuk le teljesen a WordPress-ünket. Legalábbis itt a bővítményeket. Jó, Tamás, akkor neked nincsen ilyen menüpontod, hogy bővítmények? Tanárul az összeset, ez a Hello Dolly Elementor. Mindegyiket. Aha. Igen, mert lehet, hogy elkezdett valamelyik települni, és a megszakadt internet miatt így félkész fájlok kerültek oda, és akkor inkább kezdjük előre, csupaszítsuk. Esetleg ide, hogyha a Tamás képernyőképet tudsz küldeni a Classroomba. Szerintem ide engedi. Vagy e-mailbe úgyis jó. Igen, itt a Meet chatben sajnos nem lehet képet, én is próbáltam. És ha nincs bővítmény, akkor megint a starter template kéne itt nekem fel is ajánlja. És akkor megnézzük hát, hogy újra megy. Hol találom akkor újra ezt meg? Kitöröltem mindent. Igen. Ha rámegyünk, hogy... Ez nekem átmászott. Ha rámegyünk a bővítmények, ott a letöltött bővítmények mellett van egy olyan, hogy bővítménykeresés. Hozzáadás, bővítmény hozzáadása. Rendben. Ugye, és akkor itt van a bővítmények listája, és itt rá lehet keresni, azt kell nekünk, hogy starter templates. Starter. Jó, és akkor itt telepítés gomb van, illetve utána bekapcsolva gomb. Legrosszabb esetben azt fogjuk csinálni, hogy keresünk egy másikat, ha ezzel nem fog működni. Mert ilyen sablonok, templatesek, van több ilyen bővítmény is. Csak azt nem értem, hogy én ezzel teljesen jól tudtam használni, úgyhogy valami bekavarodott a telepítésnél. És hogy ha így telepít, meg bekapcsol, akkor rá lehet menni, hogy nem itt, hanem a telepített bővítményeknél rá lehet menni, hogy get started. Közben akkor újra tesztelem a dolgot. Azért megyek egyébként kimondottan erre a kiskutyásra, mert ez volt egész konkrétan azt, amit le tudtam szedni. Tehát még csak azt sem mondhatjuk, hogy lehet, hogy egy
kisebb verzióval teszteltem, és ez túl nagy a tárhelynek, mert ezt képes voltam leszedni csütörtök délelőtt. Melyikre kell menni? Kidobta nekem azt, hogy Classic Starter Template, vagy AI Website Builder. Ott van jobb felül egy kettő, amiből lehet választani? Itt középre bejött, hogy az nem kell. A középsők nem kellnek, hanem fent jobb felül van egy ilyen lenyitható fül. Igen, és ott az Elementor az, ugye? Így van, igen. Elementor. Jó. Na, megnézzük, mi lesz. Igen. Attól félek, hogy tárhely probléma lesz. Nekem most is ugyanaz jön be, mint előzőleg. Azt mondja, nézzük, tárhely, szabad tárhely. 90. Ez nagyon jó, hogyha annyi szabad tárhelyet adtak, hogy egy bővítményt nem tudunk leszedni. Nekem most, mintha úgy látom, hogy tovább ment volna a telepítő, úgyhogy nem kiabálom meg, de lehet, hogy így sikerült. Azt meg lehet próbálni, hogy tehát akkor ezek szerint az lehet a gond, én úgy sejtem, hogy az adott sablon, amit le akarunk szedni, túl sok helyet foglal. Tehát akkor esetleg, ha valamelyiknél hiba van, akkor választatok egy másik sablont, valamit, ami kisebbnek tűnik, vagy próbálgatni, valamelyiket le tudja szedni. És elméletileg, amelyik méretben kisebb, azt még a tárhelyünk le tudja húzni. Na, ez is. Megpróbálok nézni akkor egy másik ilyen sablonos kiegészítőt. Mert ez ugye nagyon AI vezérelt, meg minden, tehát ebben sok minden van, és lehet, hogy így méretileg nem fér fel. De ha bárkinek sikerült leszedni, nyugtasson meg, hogy amúgy lehetséges. Én már 8-nál járok, de egyiket se sikerült. Egyiket se engedi? Nem. Nézzük, hogy állunk tárhelyben. Jó, akkor sablonok. Hát igen. Akkor nézzünk. Jó, valamilyen templét kell nekünk.
Mindig megnézhetjük most ma akkor sablon nélkül a dolgot. Aztán ezt ki fogom agyalni, hogy lehetne, mert ezek nagyon sokat segítenek, hogy előre haladjunk. Gyakorlatilag előre meg van építve az oldal, csak épp ez ugye azzal is jár, hogy ezek méretben nagyon nagyok, és igazából szinte azt az ingyenes tárhelyet be is tölti. Ugye itt a történet az, hogy egy domén nevet kapunk ezen a tárhelyen ingyenesen, és erre egy weboldalt tudunk így nyilván megalkotni. És ez a sablon, amit leszedünk, ez méretben már gyakorlatilag akkora, mint egy weboldal. Tehát úgy nagyjából ki is meríti itt az ingyenes tárhelyünknek a méretét, ezt a 255 megabájtot. Tehát én azt gondolom, hogy az még pont bele kéne, hogy férjen, de ott valamelyik bővítmény bekavar. Úgyhogy lehet, hogy bele kéne fognunk úgy a főoldalba, hogy sablon nélkül. Csak hogy neki tudjunk kezdeni, aztán mondom, megpróbálok olyan bővítményt találni, ami jó. Az Astra, ez egyébként nem rossz. Ez hol is van? Na, ez jó lesz. Van még egy ötletem, itt is vannak sablonok. És hogy kell visszalépni? Tessék? Innen hogy tudok visszalépni oda? Ahonnan a... Én kiszoktam fent törölni a VP admin után a többit, és úgy gyorsan visszalépni. Ja, jó. Mert visszanyilakkal lehet visszalépkedni, csak sokáig teker, aztán inkább úgy csinálom, hogy VP admin a vége, és akkor visszadob a főoldalra. A másik szolgáltató, mondjuk nem ez a nethely, valamelyik, aminek nagyobb a tárhelye, ingyenes. Nagyon halk az a baj, nem hallom. Ez nem kell. Nem, ez csak építő. Azt tudom, hogy mi volt az. Lehet, hogy ezek... Jó, akkor ezt az Astrát nézzük meg.
Tamás, nem látom az e-mailt. Jó címre küldted? Jó, mondjuk ez se rossz. Akkor nézzük már meg azt, hogyha rámegyünk az oldalunk szerkesztésére, gyakorlatilag itt fent rámegyünk, hogy honlap megtekintése. És akkor testre szabás. Itt kell lenni fent egy ilyennek, hogy oldaltestre szabás, vagy customize, ha angolul van. Ugye alapvetőleg itt kezdenénk a szerkesztést, tehát a terv az volt, hogy már van egy behúzott sablon, és azt szerkeszti. Nekem van egy Astra sablonom leszedve. Ezt nézzétek már meg, hogy nektek ad-e valamit, de ha nem is ad, akkor itt elméletileg egy sablonváltást, vagy valamilyen ilyen opciónak lennie kéne. És akkor itt ezek ilyen alap WordPress sablonok, amik között lehet válogatni. Nem annyira szépek meg komplexek, mint amiket ott az Elementorban találtunk, de ez is jó kiindulásnak. Már itt is rengeteg van egyébként. Na ez működhet. Ezt megtaláltátok? Ez megvan ez a rész? Hát nekem van itt bal oldalon a vezérlőpult alatt egy olyan, hogy Astra. De lehet, hogy akkor rossz helyen járok. Ez a baj, nehéz így az online, ha nem tudom, nem láttam a képernyőtöket. Tehát, hogyha fenn vagyunk a weboldal nézeten, akkor van egy testre szabás felül. És azon belül bal oldalt, amik jönnek ikonok, ott lesz Astra, meg ott lesz fent, hogy sablonok. Nekem nincs olyan, hogy testre szabás, de akkor én rossz helyen járok. Én nekem még csak ez a per VP admin, az annál vagyok. Tehát, hogy domain nevem, meg a per VP admin. Ott legfelül van, legfelül a weboldalnak a neve látszódni kell. Igen, az ott van. Ha arra rákattintunk, akkor jön be ez a weboldal nézet. Ja, hello világ, aha. Ja, itt van testre Így szabás. van, és akkor jelenik meg. Tehát gyakorlatilag ez a szerkesztő nézet, mert itt látjuk magunk előtt a jelenlegi állapotát az oldalnak, és el tudunk menni egy testre szabás. Csak egy kicsit lassú vagyok. És itt fel kell ajánlani a sablonokat, és akkor itt is tudunk keresgélni. Itt is rá lehet keresni, hogy étterem vagy webshop. Testre szabás. Meg van itt, és akkor nekem az Astra bekapcsolt sablonom. Az van nekem is. Igen. És akkor az alapvetően egy ilyet dobna, de ezt le lehet váltani. Ott van egy váltás, és akkor át kell menni a wordpress.org sablonokra. És itt akkor pontosan úgy, hogy lehet kutatgatni és szűréseket berakni.
Itt van a sablonok szűrése, és akkor itt lehet témakörök szerint is keresgélni. Jó, tehát mondjuk azt akarom, hogy étel, ital, arra rászűrök, és akkor éttermi sablonok. Ezeket is be kell telepíteni, ezek kisebb méretűek, remélhetőleg ezeket be tudja rakni. És akkor próbáljak rányomni, hogy telepítés. Elviekben azt írta, hogy telepítve. Jó, nekem behozta ide, bedobta rögtön a szerkesztőbe. Nekem ugyanúgy a sablonok vannak fönt, a többi, csak ott ki van pipálva, hogy telepítve. Na mindegy, akkor ha viszont visszalépkedsz ide a szerkesztő nézetbe, itt van egy bekapcsolás közzététel, tehát, és itt már nekem itt az újabbra váltott át, amit most szedtem le. Jó, és akkor most már nekem ez az asztrás, vagy nem az asztrás, hanem ez az S valami. Szóval ilyen szép téli stílusos van bent. Én bekapcsoltam azt, hogy közétéve is nem tette be, ugyanúgy az asztrának van a... Akkor ott át lehet váltani. Ott van mellett váltás, és akkor felajánlja, hogy telepített sablonok. És akkor a telepítettek között lehet átváltani. Ja, jó, most már okés. És akkor elméletileg itt átvált, és akkor már az látszik. Sikerült. Jó. Többieknek hogy áll? Hogy halad? Az lenne a legjobb, ha csapatonként, bármint hogy a jelenlevők közül egy fő meg tudná osztani a képernyőt, és akkor pillanatát meg tudnám mutogatni mindenkinek külön, hogy gyorsan meg legyen egy sablon, és akkor el tudjuk kezdeni szerkeszteni. Tamás, nem kapok e-mailt, nem tudom pontosan, hogy hova megy, hogy miért akad el.
Menjünk más sorba, nézzünk csapatonként jelenlétet, hogy ki az, akinél tudok segíteni. Akkor itt az éttermes csapatnál valamelyikőtök meg tudja osztani a képernyőt? Hogy kell? Az a baj, ha kicsibe húzom, amit csinálsz, akkor nem látom a... Most itt látszik a kurzorom, hogy hova mutatok? Most igen, ott kell lenne egy olyannak. Igen. És akkor az átveszi a prezentációt. Prezentálás most. Igen. Nem értem, hogy miért nem engedi. Meg kéne osztanom a képernyőt. Meg kell osztanom a képernyőt? Hát, hogy segítsen, igen, segítsenek. De nekem valamiért nem engedi. Igen. Nem, de volna, ha tudnék itt... Nekem nem sikerül, valamiért nem engedi megosztani a képernyőt. Nem tudom, hogy mutassam meg, mert hogy itt nem tudok fotót küldeni. Megosztani meg nem tudom, mert ugye pont azt akarom mutatni, hogy csinálom a megosztást. Úgyhogy így nehézkes. Mert így, ha megosztom a Meet-et, akkor nem tudom megmutatni, hogy ebbe hogy mentem bele. Ugye? De ha mondjuk igen, rájöttem a trükkre. Így fogom. Na, egy ilyen ablak felugrott? Hát én látom a te képernyődet, de hol kell azon kívül? Nem jött föl nekem ilyen ablak. Nem látok ilyet magam. Ha mi egy kis segédletet összedobok, hogy meglegyen. Így. Tehát akkor ez az ikon, akkor felugrik egy ilyen képernyőváltó, itt arra kell menni, hogy teljes képernyő, és rákattintani itt a teljes képernyőre. Lehet itt berakni szép számokat. Mindegy. Én mondom, hogy nekem mi jön be. Bejön az, hogy átveti a prezentáció szerepét tőle, ez oké, csak nekem bedob egy olyat, nem jó, azt angolom, hogy bedob egy olyat, hogy van 3, hogy Chrome tab, Window vagy Enter Screen, és akkor ezek közül a Chrome tabon áll, mert ott van a Classroom, meg a Google Meet. Igen, akkor de teljes képernyőre. Select up to share. De nem tud, de egyszerűen nem is enged semmit csinálni. Mindjárt pillanat. Beszámozgattam így. Google Meet elviekbe. Megvan, tehát, de másnak is, ha sikerül. De most nem tudom, hogy most miért ezt... nem jó. Nem tudom, hogy miért ez jött be. Tehát van egy prezentálási ikon lent, akkor utána fel kell ugrani ilyen választó ikonnak, vagy választó kis ablaknak, hogy a Chrome lapot akarjuk, Windows ablakot, vagy teljes képernyőt. És akkor ajánlom ugye a teljes képernyőt. És akkor második lépés arra kattintottok, harmadik lépésként fontos, hogy ki kell jelölni itt az adott képernyőt, mert különben addig szürke lesz a megosztás gomb. És ha kijelöltétek a képernyőt, akkor meg lehet osztani. És akkor lehet, hogy megkérdezi, hogy átveszi az irányítást.
Jó helyen vagyok, ugye? Sikerült, látom. Igen. Na, ha ezt így végig tudnám futni a minden csapattal így, akkor pillanatban meg vagyunk. Ja, igen, a kis ablakon belül ki kell választani, hogy ennek a prezentációja kell. Jó, most már. Hát igen, nincs számítástechnikai tudásom. Most már belépnek ki? Ezt a kis segédletet pillanat bedobom a Classroomba. Hát, hogy segít. Meet megosztás. Segédlet. Igen, azért az a baj, hogy ez a tárgy ez olyan, hogy nagyon együtt kéne nézegetnem a csapatokkal, hogy mindenki jó helyre kattint, mi hogy megy, és akkor ezt így online úgy a legjobb, ha meg tudjátok osztani. Igen, viszont most sokkal jobb lenne, ha ott lennénk személyesen. Ez igaz. Ez így van. Nem baj, csak az eleje ilyen, mert amikor majd beindulunk és tudunk dolgozni, akkor új dolgokat mindig akkor fogok mutatni, ha bent vagyunk. És akkor az ilyen pénteki online az meg az lesz, hogy akkor gyakorlás és haladás mindenkinek. Nem az újdonságok felfedezése. Igen. Azt mondja, képernyő megosztáshoz. Jó, akkor elméletileg a Classroomba beraktam. Jó, tehát először mindig van lent egy prezentálás ikon, az balról a harmadik, ha jól tudom. Utána fontos, hogy külön kattingassunk a teljes képernyőre fent, aztán kattintsunk középen is a lehetőségre, mert lehetne több képernyő, tehát ez azért van, mert ha valaki két monitorral dolgozik, akkor itt felajánlja, hogy melyik monitornak a képernyőjét akarom megosztani. És akkor de legtöbbünknek ugye egyet fog ajánlani, és akkor azt az egyet ki kell választani, és utána nem lesz szürke a megosztás gomb, és akkor meg lehet osztani. Jó. Na, akkor addig nézem itt ezt a sémát. Igen, tehát ugye ott bal oldalt ez a sablon előnézett vegan café restaurant, ott bármikor át lehet váltani, és akkor ott is rengeteg WordPress-es sablonból lehet válogatni. Ott is van ingyenes, meg fizetős. És akkor ez ugye berakja, ez ilyen, valamennyire ilyen előnézett dolog, itt még ugye ezen a ponton nincsen ez közzétéve. A közzététel azt jelenti gyakorlatilag, hogy betesszük úgy a weboldalunkba, hogy már azt publikusan mindenki látja. Igen, a telepített sablonokban mindig át lehet váltogatni, az Astra, ez magától benne van az elején, és akkor a WordPress.org sablonoknál lehet váltogatni, keresgélni, variálni. Jó, és akkor annyit csinálj már, meg kellek, hogy lépkedj vissza. Itt kell visszamenni? Igen, bal oldalt. Ott, igen, és a bekapcsolás közzététel. Jó. Akkor ezzel ugye elérjük azt, hogy bárki beírja a weboldalunkat, tehát ez publikussá változott, akkor már ezt a sémát fogja látni. Tehát elméletileg ezt le lehet tesztelni, hogy többi csapat is most meg tudja nézni már ezt az éttermi sablonos oldalt. Bekapcsoltam elvégbe. Jó. X-eld már kérjét szíves bal felül. Jó, akkor most ez látszik, és fenn megjelent egy olyan oldal szerkesztése. Igen. És akkor ott lehet majd játszani. Jó, ezt ki lehet x-elni. És akkor itt középen ez a homepage. Itt? Igen. Home kezdő oldal. Ott felajánl többet? Ha ott rákattintunk? Erre? Aha. Parancsok nem, akkor még csak ez van. Még csak ez. És akkor itt ezt legörgeted, itt van jelenleg a home-od így néz ki. Igen, itt vannak lombtárba, beszélgetés, szerző állapot. Jó, és akkor itt kattints bele középen ott valahova, mondjuk abba a Your Idea Matters-be.
Melyikbe? Ja, ide középre? Szövegbe közép, a kék részbe. Aha. És akkor innentől szerkeszthető. Tehát jelenleg, amit látsz, ez a ti home oldalatok. És akkor itt gyakorlatilag a szöveget át lehet írni, képeket lehet cserélni, áthelyezgetni az elemeket. Itt mindenit látom. Igen, ha legyen már az a kérésem, hogy akkor ezzel ismerkedjetek, hogy a ti csapatotok, ami tovább ugrok a többi csapatok, tehát mindenkivel lefixálgatom, hogy itt a szerkesztő részhez eljussunk. Jó. Igen, és akkor addig egy másik megosztást nézzünk tovább. Jó. Hogy legalább ideig mindenkinek akkor meglegyen. Ha nem is az a szép sablon, amit kinéztünk az Elementorral, de hát azt majd utána nézek, hogy lehet azt elővarázsolni, mert nekem belefért a tárhelyembe, ugyanúgy csináltam. Jó, akkor PC Webshop csapatból ki van itt? Csaba, Péter, Ildikó. Vagy nézzük Petit, Tolcsvai Petit? Ha már nagyon-nagyon jártas a képernyő megosztásba, megosztod a képernyődet? Tehát nekem mindegy, csak nézzünk egy másik csapatot. Jó, Ágnes. Beszélni egyébként nem kell senkinek, aki nem szeretne, vagy ilyesmit, csak hogy ha látom a képernyőt, akkor tudom mondani, hogy hova kell mit kattingatni minden csapatnak. Nagyon jó. És akkor mutasd meg kérlek a WordPress-t. Tehát hol tartotok? Mert nagyon jó, mert látunk mindent, és akkor tudom ellenőrizni. Nem tudom. A képernyő megosztásra mentél? Biztosan? Azt szerettem volna. De lehet, hogy a Chrome lap. Próbálnál meg újra, mert szerintem csak a Chrome lapot osztotta meg. Igen, tehát a legutolsó teljes képernyő kell nekünk. PC-ben volt. Látom, hogy nem fog nekem sem menni. Ez nem az. Peti, esetleg meg tudod próbálni? Na, szuper, ez jó. És akkor bögdös meg, hogy hol vagytok, mit láttok. Oké. Menj fel ugye a komputerek a bal felül, a weboldal nevére. Jó? Hello világ. És akkor itt testre szabás.
És akkor itt is neked oldalt tudsz sablont váltani. Ugye elméletileg ez olyan, hogy a csapat bármelyik másik tagja belép ide, akkor itt a változtatásokat már fogja látni, ha ugye rámentünk. Jó, és akkor neked is az Astra van ott, hogy bekapcsolt sablon, és azt át tudod váltani. Gábor, bocsánat, hogy itten közbe kotyogok. Kérdés. Ha Eramán beállította itt ugye ezt a kezdőlapot, akkor mi, ha belépünk weblapcímmel, vagy nem tudom, akkor oda fogunk belépni? Már nem kell nekünk ezt az asztrás... Nem, igen, tehát hogy a hármótokból bárki átállítja, és rámegy, hogy közzététel, azzal ugye publikálta, azzal az ő változtatásai megjelennek. És hogyha más valaki a csapatból belép, akkor már a megváltozott sablont fogja látni. De hogy ezt nem kell még egyszer végigcsinálni, amit Era megcsinált, hanem már ott van nekünk marad, a kezdő oldal. Így van. Jó, oké, köszi. Úgyhogy igazából úgy is jó, hogy egy valaki legalább a csapatból sikeresen beállítja, megvan, és akkor utána fel lehet osztani, hogy ki mikor melyiket akarja szerkeszteni. Na igen, ez lett volna a lényeg, igen, köszönöm. Igen. Jó, Péter, egy kérdés, majd írd már le, Léci, a választ, hogy menni fog innentől neked? Vagy nektek? Mert ugye akkor rámész, hogy váltás, rámész, hogy WordPress sablonok, és tudtok válogatni. Vagy aki most ugye a csapatból csinálja, tud válogatni egy sablont, berakja, és akkor fent ott lesz egy közzététel. Jó. Köszi. Akkor ez is pipa, és akkor melyik csapatot tudjuk még nézni? Dalma, itt vagy? Nálatok valaki meg tudná osztani? Hogy álltok? Jó, legalább ezt is gyakoroljuk, hogy a Meetbe hogy lehet megosztani a képernyőnket. Vagy bármilyen más bátor jelentkező bárkit elfogadok. Szia Gábor, én akkor megpróbálnám. Jó, egy bátor jelentkező. Még szerintem messzebbről fogunk indulni. Ti csapatotok a borászos. A borászos, jó. Oké. Okay. Na, működik. Látom. Látjuk. Jó, mutasd már meg, légy szíves, hogy meddig sikerült eljutni. Jó, és akkor itt most az Asztrának kell csak ott lenni a bővítmények között? Vagy egyáltalán igen. raktam oda? Igen. Jó. És akkor minden hogyan tovább? menj fel a weboldal címre, bal felül, Bormester, igen. Honlap megtekintése. Így van. És akkor ott van egy honlap szerkesztése. Alapvetőleg ez a honlap szerkesztése, ez az egész weboldal szerkesztése. Ez mégse jó. Menj vissza, légy szíves.
Hogy nekem itt nem ez a Igen, nem más tudom. volt a szöveg a többieknél. Igen, menj vissza a dupla V-vel, légy szíves, a bal felső sarok. Igen, és akkor kattints a bormesterre, de ne arra, hogy honlap megnézése, hanem csak így a nevére. Jó. Lehet, hogy úgy. Nem hozza be. Úgyis honlap szerkesztését ad. És ha a weboldal mögé írod, hogy vp-admin, valamiért nem látsz minden menüpontot. Igen, így. Igen, és így a bormesterre. Melyikre? A honlap A megtekintésre? nevére. Aha. Ugyanaz. Olyan, mintha nem lenne rendelkezésed, admin hozzáférésed. De ez hogy lehet? Ezt nem tudom. Menj megint vissza, légy szíves. Dupla V-vel? Oda, aha. Itt látsz minden menüpontot. Itt is, mint a kevesebb lenne. Nem, ez jó. Most ott ajánlgatja, hogy frissítsek itt. Hát ezt még egyelőre hagyjuk. Jó. Jó. Mindegy, akkor menj így bele, hogy bormester. És akkor itt a szerkesztésre. Mert végül is ez kell nekünk. Igen, tehát majd ez kell nekünk, mert itt ugye bármelyik elemre rá tudsz menni, dupla kattintás, és akkor átírni, képekre kicserélni. De az a jó, hogy én úgy tudom, ez úgy működik, hogy ha itt elkezditek átírni, beleviszitek az adataitokat, és utána váltotok egy sablont, akkor már a munkátok, az új felvitt képek, az új felvitt szövegek, azok már ott maradnak. Csak átvált a sablon egy másik kinézetre. Tehát akár ezt, amit most látsz, ezt a madarasod, ezt is el lehet kezdeni a ti főoldalatok tartalmával feltölteni. Aha. És később majd, ha találunk, vagy találtok szebb sablonokat, akkor átváltja a stílust a háttérben, de a tartalmat már meghagyja. Nekem is az előbb itt úgy volt. Végül is ebbe a verzióba lehet dolgozni, csak igen. Nem ezt fogjuk megtartani valószínűleg. Igen, mert hogy dolgozni itt tudnánk, és az jó, hogyha ezt el tudjuk kezdeni. Csak hogy most milyen sablonokat töltsünk le a háttérbe, ez úgy látszik, hogy egy kicsit tárhely problémás. Nem tudom, hogy tudok-e találni másik ilyen ingyenes tárhelyet, mert itt is kollégákkal összeültünk, gondolkodtunk, hogy nem nagyon van ilyen, hogy ezt is örültünk, hogy ezt az helyet megtaláltuk, hogy tud adni ingyenesen egy domaint is, meg tárhelyet is. És ugye ebbe ez a sajnos a baki, hogy nem sokat ad tárhelyet, tehát egy weboldalnyi helyet. De jó, akkor legalább itt el tudtak ti is kezdeni dolgozni ezen a nézeten. Jó. Még annyit tegyem el, meg kellett, hogy menj már vissza egy lépést, és ott van egy olyan sablonok, a bormester, vagy a honlap szerkesztése, valamelyiknél ledobta, ott a bormester. Itt van. Ott lehet váltani. Igen, itt tudsz sablon hozzáadás. Ezek közül gyakorlatilag bármelyiket választhatnám, ami itt van. Igen, ezek már települve vannak, mert néhány magától az elejétől benne van. Ilyen de hogy ezek akkor nem azok az asztrások, hogy hiába tettem oda az asztrát, nem, hogy azokat valamiért nem mutatja. Tekelj lejjebb. Aha, itt nincs asztra. Azt nem tudom, akkor miért mutatta, de az lehet, hogy csak egy ilyen kiegészítő. Akkor menj már itt rá, kellek, hogy új hozzáadás ott volt a tetején. Ja, az is jó, hogy sablon hozzáadása ott. Igen. Ja, aha, ugyanaz. Ugyanaz, igen, és akkor itt az asztrát, ha kikeresed, vagy bármelyik másikat.
Ez ugyanaz a nézet, amit mi ott felül találtunk meg. Astra, meg bármilyen, tehát itt a funkciószűrőnél, ha rámentek, hogy étterem, vagy webshop, Aha. ott középen meg az a mi az a szó? Fogaskerék, igen. Igen. Ott, funkciószűrő. igen, Aha, és akkor itt egy kicsit témakörbe is lehet szűrni. Témát. Aha, jó. Oké. Elsődlegesen annyi lenne a feladatunk, a haladásunk, hogy legyen legalább egy kiinduló sablon, aminél lehet, hogy majd találunk később jobbat, és akkor a főoldalt kezdjük el átirogatni. Már megtervezni, hogy milyen szövegek, képek legyenek ott. Vagy ugye, hogyha párhuzamosan akar a csapat dolgozni, akkor tud egy másik oldalt is, egy másik csapattag csinálni. Jó, és akkor itt beadtam most ezek az ételital, akármi, ez ilyen kiindulás, és akkor bármelyiket letölthetem. Igen, nézegessétek már ezt meg, vagy esetleg valami közös csoportchatbe megszavaztatni. Jó, oké. Jó, köszönöm. Na, de akkor meg lett végül. Igen, bár máshol volt neked, Aha. de meg lett, igen. Jó, oké, szuper. Jó, akkor én átadom a megosztás lehetőséget. Köszi szépen. Itt néztem, Anita, hogy majd akkor te leszel a főnök, rendben. Én itt kicsit ételekadtam, vagyis az asztrás dolgot nem találtam, és nem tudom, hogy. Igen, ne itt nézd a WordPress-be, ez ugye a nethelyes. Igen, vissza, még ez se rossz itt, de mindegy, ez csak egy ilyen kezdő segédlépések. Ebből lép ki, menj még balra. Ott még van egy nyilacska azzal, aha. Vissza az alap legelső nézethez, ide. Jó. És akkor nektek is ott van fent a weboldal neve. Jó, menj. Így van. Itt megnézzük, hogy mi a kezdeti alapértelmezett állapototok. Hát na igen, jó, ez csak még csupasz, és akkor felül, ha rámész most ott a honlapra, ne kattints rá, csak vidd rá az egeret a honlap nevére fent. Honlapszerkesztés? Nem, egyebb balrább. Oda, akkor ott van egy sablonok menüpont. Megnézzük, az itt mit hoz be. Igen, ezt találhatjuk meg nagy nehezen. Jó, és akkor itt vannak, neked is ezek, amik már telepítve vannak, itt az Astra benne van, és át tudsz menni, hogy sablon hozzáadása, ott kicsit feljebb, ott ahol a kurzor van, kicsit feljebb. Ott van egy sablonok, egy 7-es karikába, sablonok hozzáadása. Ahol a frissítést mutatja. Na már nem tudom, hol vagyunk. Nyomj visszát. Na ott felül, látod, ahol az van, hogy frissítsd most a WordPress-t. Nem a menüben, hanem a fehér része. Ott van egy sablonok, zárójelben, vagy egy karikában egy 7-es, egy szürke 7-es. És mellette van egy sablonok hozzáadása. Ott, azaz. Ja. Nem tudtam, hogy érjem le jobban. Jó, és akkor itt rá tudsz keresni te is funkciószűrővel, témakörre, de a keresőbe is, ha beírod, hogy restaurant vagy kávé, akkor szerintem kidob ez alapján templéteket. Jó, és akkor itt is, ha a fizetős úgy is szól, ezek valószínűleg ingyenesek mindegyik, és akkor itt is tudtok nézegetni,
kiválasztani valamit, nem kell elkapkodni, ami a legjobban tetszik, és itt is akkor elméletileg ezt már rögtön beteszi, és akkor lehet, hogy kell egy olyan közzététel, akkor úgymond publikáljátok ezt a kinézetet, és akkor át lehet lépni a szerkesztésre. Rendben. Akkor átadom a stafétát. Jó. Köszi szépen. Nézzük akkor. Csináljuk már azt, hogy aki itt van most, figyel minket, hall engem, és szeretne prezentálni, akkor egy ilyen kézfeltartást, egy ikont, egy jelentkező ikont. Csinálok majd jelenléti képernyőképet is, és akkor azt nézem, akik itt vannak, azok vagy már megmutatták, vagy nincsenek elakadva, és be tudták hozni, vagy csak nem tudják, hogy kell megosztani a képernyőt. De írhattok is nyugodtan itt, ha van kérdés. Mert akkor a többieknek, akiknek megnéztük, vagy akiknek ez bejött és rendben van, azoknak annyi lenne a feladat, hogy akkor legyen kiválasztva egy ilyen kezdősablon. Tehát igazából ezekből a sablonokból, amit most találtunk, ezek a WordPress-es alapsablonok, nem az a Elementoros sajnos, mert azok kicsit méretben nagyobbak, és az betett nekünk, de ezekből a WordPress-es sablonokból nézzétek már meg, ha rá tudtak keresni szűrőkkel a témakörötöknek megfelelő sablonokat, és abban a legtetszőbbet találjátok meg, és akkor ott, ha belementek a szerkesztésbe, akkor elméletileg át lehet írogatni. Lehet felvinni, ha vannak összegyűjtött képek, szövegek, a weblapnak a nevét, reklámszövegét már rá lehet írogatni. Hogy így nézzétek, megismerkedjetek vele. De én is mutatok valamit, hogy legyen értelme a megosztásomnak, valamilyen házi állatosat én is nézek, ha már nekem az van, pets. Van egy ilyen pet store, nagyon jó. Jó, tehát itt lehet szűrni, kutatgatni, figyelni arra, hogy ingyenesek legyenek. Ahogy lehet, hogy itt mindegyik ingyenes, mert hogy eddig csak olyat láttam. És akkor leszedek egy ilyen, hát ugye előnézettel meg lehet előtte vizsgálni, hogy tetszik-e nekünk. Ez elég érdekes, de mindegy, most jó lesz. És akkor telepítés. Ugye minden olyan sablon, amit leszedünk, az csak bekerül a telepített sablonok közé. Tehát nem feltétlenül lesz még az oldalunkra érvényes az a sablon. De jó effekt van itt. Ugye a bekapcsolás az pont azért van, mert a letelepített sablonok között összegyűlik, amiket összegyűjtöttünk, és mindig csak egyet tudunk éppen aktiválni a honlapunkhoz, egy sablont. És ezek között útközben is tudunk váltogatni. És azzal, hogy megírjuk a tartalmat, azzal a tartalom már nem fog eltűnni, átváltjuk a sablont, akkor a tartalom átkerül az új sablonra. Tehát ezt később is meg tudjuk magunkat gondolni. Nem az van, hogy elkezdjük az elején csinálni, és akkor már mindegy, maradjon ez, mert már túlságosan belemerültünk a munkába, hanem akár félúton is lehet majd sablont váltani. De rámegyek, hogy bekapcsolom, akkor ez lesz az aktív sablonom. És hogy itt ilyenkor a sablon nézetben vagyunk, akkor fent kiixeljük, és akkor visszamegyünk a szerkesztőbe. Vagy a visszagombbal visszamenekülünk. Vagy magától kilép. Jó, és akkor nekem például már 10 sablon van letöltve. Azt láthatjuk. Egyébként jó, mert ajánlgat itt dolgokat nekem, ilyen pet bazát ajánlgat, mert látja, hogy pesztoros
sablont szedtem le. Csak hát óvatosan bánjunk az ilyen bővítményekkel, mert úgy látszik megtölti hamar a tárhelyet. Jó, és akkor egyébként ilyenkor a letöltött sablonokat már itt is testre szabhatjuk. Tehát innen a sablonnézetből is át tudunk menni a testre szabás, és akkor itt az oldalunk. Ugye nekem az oldalamnak a tartalma, itt a példa oldalam, az még csak annyi, hogy beírtam a kis állatkereskedés, hogy ez a weboldalam címe. És ahogy bekapcsoltam ezt a sablont, hogy állatos sablon, akkor rögtön már ugye a weboldal címét fel is töltötte ide. Tehát, hogyha már több mindent beírtam volna, kitöltöttem volna, akkor azt már mind látnám. És akkor amúgy ez a testre-szabásos nézet, ez még nem is feltétlenül itt nem a tartalomszerkesztés, hanem az egész weboldal felépítése, hogy milyen menüpontok legyenek, a weboldal háttérkép színei, tehát ezek általánosabb beállítások, amiket itt ad. Ezt milyen megmutatom, hogy ezt hogy lehet így normálisabban elérni. Tehát itt vagyunk kint, hogy ugye ezt mondtam, hogy megnézzük, megtekintjük, hogy a weboldalunk jelenleg hogy néz ki. Akkor hát a legtöbb helyen, ugye ezt láttuk, nem mindenütt így van, hogy van egy testre szabás gomb, meg oldalszerkesztés gomb. És azért fontosabb az oldalszerkesztése, mert az konkrétan az adott oldalt, mondjuk most a home, tehát a fő oldalt szerkeszti, a testre szabás gomb meg az egész weboldal általános beállításaira jó. Most még nekünk annyira nem is fontos, csak egy fő oldalt tudunk szerkeszteni. Amit még itt akkor nem állt meg említenünk, hogy esetleg tudjon több ember is majd párhuzamosan dolgozni, ami még innen fontos oldalt a menüpontokból, az az oldalak. Elméletileg van mindenkinek ilyen, hogy oldalak, összes oldal. És akkor itt van az, hogy ha le tudnánk szedni egy bővebb sablont, akkor az a sablon már több aloldallal érkezik, de legalább egy home, egy kezdőoldal mindenkinek van. Nem tudom, ez így látható-e, vagy érthető, hogy hol van ez pontosan. Tehát oldalt oldalak, és akkor kilistázza meglévő oldalainkat. És itt lehet új oldalt hozzáadni. Ugyanaz, ahogy a sablonoknál volt, hogy itt van fent eltitkolva, hogy oldal hozzáadása, és akkor ki lehet bővíteni. És akkor ugye, ha már valakiknek ugye megvan a terve arra, hogy a főoldalon kívül nekik lesz egy olyan aloldal, egy olyan menüpont, hogy mondjuk kapcsolatok rólunk, vagy asztalrendelés, akkor azt is itt létre lehet hozni. Tehát mondjuk én csinálok egy ilyet, hogy oldal hozzáadása. Ez ugyanúgy behoz ebbe az előbb látott szerkesztő nézetbe, csak itt ugye egy teljesen üres oldallal csinálja a szerkesztést. Ami nem baj, mert ugye a létrehozáshoz nekünk csak annyi kell, hogy legalább legyen egy új oldal, aztán majd erre is egy sablont rá lehet húzni. Csak azt mondjuk, hogy akkor tervünk szerint akkor lesz egy kapcsolatok oldal. Egyelőre még nem kell rá tartalmat semmit tervezni, csak a létezése legyen meg, hogy egy kapcsolatok oldal. És akkor itt is közzététel. Amíg nem megyünk mit fent arra mindig, hogy közzététel, addig ez a mi fő weboldalunkhoz, a publikusan látható weboldalunkhoz, addig ez nem fog hozzákerülni. De most azt mondom, hogy közzé teszem. Itt egyébként írja is közben, hogy igazából melyik honlaphoz fog oda kerülni, láthatósága nyilvános lesz ennek az oldalnak. Egyelőre ez jó nekünk, majd ezekről beszélek részletesebben, hogy itt miket lehet beállítani, mert be lehet olyan oldalt is állítani, amit nem lát az egész világ, csak aki adminnal belép. Tehát mondjuk azt mondom, hogy az én háziállatok oldalamon az admin felületet azt én meg tudom tekinteni, de a világhálóról senki más nem tudja megnyitni. De egyelőre most nekünk annyi kell, hogy nyilvános, tehát itt minden maradhat így, közzététel. És hát itt felajánlja, hogy már rögtön meg is tekinthetem ezt az oldalt. Igen, és akkor ugye ez visszahoz a weboldal nézetemhez, és akkor ez a lényeg, hogy a sablon gyakorlatilag mindig az oldalak mögött van. Tehát ez az egész, tehát, hogy mondjam, ezeket az aloldalakat, amiket most létrehozunk külön, hogy egy kapcsolatok aloldal, egy home aloldal,
itt a tartalmiságra kell törekedni, hogy az a tartalma ennek az aloldalnak, hogy odaírtam, hogy kapcsolatok, nem feltétlenül a kinézetre, mert a kinézetet magától a sablon mindig át fogja dobni. Mindig frissíteni fogja azzal, amit mi tartalmilag feltöltöttünk. Tehát most a kapcsolatok aloldalamat feltöltöttem ezzel a rendkívül sok tartalommal, hogy odaírtam, hogy kapcsolatok, és ráhúzta ezt a kiskutyás vizes stílust. Fent ugye látható a weboldal címünknél, hogy a fő weboldalunk, hogy valami.hu, azután a kapcsolatok aloldalra vitt át minket. És akkor igazából, ahogy minden jó weboldal működik, mindig van egy visszagomb, egy visszautalás a főoldalra. És akkor ezt visszamegyünk, és meg tudjuk nézni a főoldal részünket. És ha megint itt visszamegyünk, ahol mutattam itt, hogy vagy a vezérlőpult, vagy itt a W oldal, tehát a fő nézetre visszamegyünk, és itt vannak, hogy oldalak, összes oldal, akkor már kibővültek az oldalaink ezzel az új hozzáadott oldallal, hogy kapcsolatok. Itt is ki lehet választani, hogy melyik oldalt szeretnénk éppen szerkeszteni. Ha most azt mondom, hogy ez a kapcsolatok oldal nagyon kevés, és itt nem volt még egy kép se rajta, akkor itt rámegyek, hogy szerkesztés, és ugyanúgy átdob az előbb látott szerkesztőnézetbe, csak ehhez az aloldalhoz. Jó, hát ha itt vagyok, akkor mutatok egy képet is, hogy hogyan lehet elhelyezni. Itt van ez a plusz jel. A plusz jelünk alatt bármilyen elemet el tudunk helyezni, amiről tudunk, hogy létezik, tehát lehet bekezdést elhelyezni, galériát, listát, címsort, vagy rákeresni valami konkrétra, mondjuk, nem tudom, videó. Most az jutott eszembe, akkor videót is el lehet helyezni. YouTube videót belinkelni, saját videót, bármit. Tehát most nézzünk egy képet. Képet szeretnék beilleszteni, és akkor ajánlatja a lehetőségeket. A feltöltés az mindig az, hogy feltételezi, hogy a mi számítógépünkön van lementve kép, tehát amelyik csapatnak vannak mentett képek, az innen fel tud tölteni. A médiatár az meg én úgy gondolom, hogy neki a WordPress-nek a beépített képeiből ajánlgat fel. Hát ami nem nagyon van neki. Meg lehet nézni. Nem, hát a WordPress-ben még nincsen képbe mentve. Ez, hogyha már lelettek volna korábbi képek töltve ide a programunkba, akkor azokat felajánlaná. Hát én most nézek valamit akkor a gépemről. Tehát úgy a legérdemesebb, hogy bárhova gyűjtöttetek ki képeket, valahova az adott gépre, laptopra, egy mappába gyűjtsetek ki képet, és onnan fel tudjátok tölteni. Van nekem itt képem? Valami jó kis. Na, ez nagyon szép, egy kis weboldal kódoló kép. Igen, tehát tulajdonképpen van egy ilyen képtárunk, és a képtárat bővítgeti a feltöltünk képet, és akkor kiválasztás. Mindig egyébként ez a nagy kék gomb kell, akárhol is vagyunk, az mindig adja magát, hogy feltöltés, közzétevés, mentés, kiválasztás, nem tudom mikor mit ír, de mindig annyi elég nekünk. Jó, és akkor ezt lehet rendezgetni. Itt is ugye nagyon jó, ez így szerencsé, hogy magyarul van nekünk, mert akkor minden adja magát, ahogy jön. Tehát például ez, nem tudom most konkrétan megmondani, hogy melyik éppen mit fog csinálni, mert mindegyik elemnél más. Tehát például egy képnél felajánlja nyilván azt, hogy honnan töltsem le, de ha mondjuk ez szöveg lenne, akkor nem lenne képikon. Akkor mondjuk egy képet el lehet rendezni középre, balra, jobbra, linket lehet rátenni. Mondjuk a legtöbbször ugyanez lesz itt mindig. Az igazításfül az, ez a középre rendezem, balra rendezem, jobbra rendezem, ez Wordbe biztosan néztétek, ugyanaz itt is igazából, akkor van egy, amit érdekes lehet a link, tudok linket tenni a képre, és akkor kattintható lesz a weboldalon, és át fog navigálni valahova máshova, mondjuk a Wikipédiára. Kép fölötti szöveg. Tehát ez az, hogy itt érdemes felfedezni első körben, hogy ki mit talál, vagy ki mit szeretne. Aztán majd ezt részletesebben át tudjuk nézni élőben.
Tehát azt mondjuk, hogy na akkor ma megnézzük, hogy képeket, ha elhelyezünk, akkor mi mindent tudunk oda beállítani, és akkor az legyen meg. Vagy elhelyezünk szöveget, táblázatba rendezünk, akkor az hogy van. De aki lelkes, az már most bele tud indulni, és akkor tud mindent is. Ilyenkor, ha már közzétettem, tehát például itt van ez, hogy ez a kapcsolatok oldal, ezt már egyszer létrehoztam, akkor itt fent a közzétéve gomb az átvált arra, hogy mentés például. És akkor itt is válasz arra a kérdésre, hogy csapatban hogy lehet dolgozni, hogy ez az elhelyezett kép, ezt nem látják a csapattársaim, de ha rámentettem, innentől igen. Innentől ők, hogyha ők is belépnek erre a weboldalra, és ha vizsgálják a kapcsolatok oldalt, akkor ez már meg fog nála mindenkinek jelenni. És azért gondolom, hogy így lehet esetleg párhuzamosan haladni, hogy valaki a főoldalon szerkezget, megnézi, hogy miket tud elhelyezni, mi van ott, arra menteget rá, valaki meg csinál egy aloldalt, egy kapcsolatok aloldalt, vagy egy elérhetőségek aloldalt, vagy tehát valamit tartalmilag elkezdeni összepakolni, és akkor két külön oldalon dolgozik a két külön csapattag, és akkor nincsen ütközés. Jó, és akkor hát tulajdonképpen rámentett, úgyhogy innen kiléphetünk. Mindig itt lesz oldalt ez a főikon nézet, visszajövünk a weboldalunkra, és akkor meg tudjuk tekinteni, hogy most már van egy kapcsolatok aloldal. Még hozzá kell kötni a menühöz, de egyelőre ideírom kézzel, hogy per kapcsolatok, csak hogy lássuk, mit alkottunk. Ja igen, és akkor ezt így csinálja, hogy fentre írja az oldal címet, és innentől ide jön a tartalom, amit gyártunk. Hát jó, és akkor megjelent a képünk. Nem is ezt kell nekünk, hanem akkor itt még ami fontos lenne, hogy itt fent, tehát rávisszük az egeret a weboldal címére, itt találtuk meg a sablonokat, itt tudunk visszamenni a vezérlőpulttal a főnézetre is, akkor itt van egy ilyen menük. Itt tudjuk a menükhöz mindig hozzáadni azokat az aloldalakat, amiket létrehozunk. Tehát most ugye hiába csináltam egy kapcsolatok aloldalt, ha ugye úgy vagyok, hogy itt a főoldalam, főoldal nézet, akkor itt még jelenleg nem tudok elnavigálni a kapcsolatokra. Még nem tudom megtalálni, mert nincs az oldalamhoz hozzákötve, nincsen menüpontként itt. De ha itt rámegyek, hogy menük, akkor a menübe, tehát ez gyakorlatilag a navigációs menü az oldal tetején, a menübe hozzá tudom adni a meglévő oldalaimhoz azokat, amiket útközben gyártok. Ez a primary 2. Na és akkor nézzük, és akkor van egy ilyen, hogy honnan van ez a sok mindent? Services about. Most azt nem tudom, hogy nekem, hogy hol van a menüm. Egy pillanat. De fizikailag hol látom. Szerintem én nekem nincs is egyáltalán elhelyezve menüm. Be a kutyásba. Add a menü.
Ja, itt van, jó, oké. Nem értem, miért van itt ilyen rengeteg services about reviews, amikor nincs is ilyen oldalam. Ezek szerintem ilyen ajánlások, hogy lehetne ilyet is csinálni. Mindenesetre itt vannak az oldalaim. Akkor nekünk igazából erre kell fókuszálni. Ugye ez a minta oldal ezt már magától létrehozta, itt van a kapcsolatok, amit én most jelenleg létrehoztam. És akkor azt mondom, hogy a kapcsolatok oldal nekem létezik, de még nem része a menümnek, nem része az oldalamnak, és akkor kipipáljuk hozzáadás a menühöz, és akkor ide bekerül. Igen, tehát szerintem ezek ilyen üresek, hogy felajánlom, hogy lehetne services about reviews, lehetne ilyen az oldalamnál, de ezekhez én még nem rendeltem valódi tartalmat, úgyhogy ezek igazából majd később eltávolíthatóak. Egyre most hagyom. Most a lényeg az, hogyha hozzáadtam ezt a kapcsolatok oldalt, ha ezt így létrehozom, itt ő mondja is, hogy amúgy ez egy létező oldal, akkor itt, ha lenyitom, be tudok neki állítani egy-két dolgot. Például meg tudom mondani, hogy a menüben hanyadik helyen legyen a kapcsolatok. Akár azt mondom, hogy legyen ez a második helyen. Itt fel is ugrott a home alá második helyre. Tehát gyakorlatilag ez egy menü sorrendiség. Meg azt is meg tudja mondani, hogy melyik menüpont alatt legyen esetleg almenüként. Most ennek nem feltétlenül van értelme, hogy almenü legyen, de meg tudnám mondani, hogy ha azt mondom, hogy nincs szülő, akkor ez egy fő menüpont. A fő oldalon láthatom, és ennyi. Ha viszont almenüt adok, vagy menüszülőt, ugye ezt úgy hívjuk, a szülőelem az, ami felett van, vagy ami felette van. Ha adok neki egy szülőelemet, akkor ez egy menüpont alatt lesz elérhető. Tehát mondjuk belemennék a servicesbe, és a servicen belüli menüpontként tudnám megtalálni ezt a kapcsolatokat. Jó, ez a mozgatás rész az annyira nem fontos, mert itt a sorrendel is ezt meg lehet mondani. Jó, fontos itt is a nagy kék gombot mindig keressük, menü mentése. Különben amit csináltunk, az visszakerül az alapállapotba. Jó, most ha visszamegyek az oldalamra, honlap megtekintés, akkor valahol ott lesz, csak nem találtam meg ebbe a sablonba, hogy hol látható a menü. Reméljük mindenki másnak valamilyen átláthatóbb sablonja van, mint nekem. Szerintem még el se helyeztem a menüsort. Itt van add the menu. Ja, lehet, hogy nem volt, nem volt hely megadva, hogy hol jelenjen meg. Nézzük, hogyha a primary menübe teszem. Azt gondolom, hogy az már az oldal teteje. Na, igen, jó. Ez fura, hogy nem volt alapértelmezetten berakva, hogy látható legyen a menü, de ha nem látszik, akkor igen, ott lent a helyet is meg kell adni, hol legyen. Ilyen primary menü, tehát felteheti az oldal tetejére, meg lehet footer menü, láttam olyat is. A footer ugye az oldal alján lévő menüsáv, tehát ide is lehet menüpontokat tenni. Így már mindjárt érthető, miért volt ennyi menüpont. És akkor ugye nekem ez a sablon, ez csinált ilyet, hogy mondjuk about, igen, ezek nem külön oldalak, csak így a főoldalon belül ugrál ide-oda, és akkor ide került nekem a kapcsolatok. Ugye azt mondtam, második helyen legyen, és ez már nem itt fog ugrálni oldalon belül, hanem átvált egy aloldalra, a kapcsolatok aloldalra, aminek a tartalma ugye egy kép. Gyakorlatilag itt minden más az nem a kapcsolatok oldalam része, hanem magának az alapsablonomnak a része. Tehát ez az alapsablon úgy működik, hogy mindig itt lesz a tetején az oldal neve, a menüpont, mindig itt lesz egy ilyen vízes effektus, itt van egy jobboldali oszlop keresősávval, ez mindig látszik, akármelyik menüpontra navigálok át. Meg lent egy kis elérhetőség, egy e-mail, feliratkozás, ez mindig itt van, persze ez testre szabható, kitörölhető, eltüntethető, de ha úgy döntünk, hogy ez így jó, vagy testre szabtuk, akkor arra számítsunk, hogy ez mindig látszani fog, ez így körbeveszi az oldalunkat. És ami az adott aloldalnak a tartalma, amire valójában átváltok, az itt például csak ez a képernyőmnek a 2/3 része. Itt ez a nagy fehér rész, ide kerül, amit én a kapcsolatok menüpont alá tenni szeretnék. Ezért van még csak egy képem ott, mert egyelőre annyit tettem oda.
Jó, vagy akkor mutatok egy másik példát. Visszamegyek ugye itt, hogy vezérlőpult, vagy főnézet. Csinálok egy másik oldalt. Ugye oldalak, oldal hozzáadása. Itt azt akarom mondani a kapcsolatoknál, hogy egy elérhetőségek legyen. Mert én azt akarom, hogy ennek is külön menüpontja, külön aloldala legyen, ne csak egy bekezdés legyen valahol, hanem külön kattintással elérhető aloldal. Elkezdhetném megalkotni, egyelőre nekem annyi kell, hogy lássam, hogy létezik. Jó, hát teszek mondjuk ide akkor nézzünk egy bekezdést, ez a leggyakoribb, ugye ez csak egy adott szöveg. Ez már eleve itt egy bekezdés. Azt mondom, hogy e-mail negyesi.gabor@kkski.hu. Tehát a bekezdés az egy szöveges terület, és akkor itt például, ugye itt már más menüpontokat ad, itt is tudom igazítani, hogy balra, középre, jobbra igazított legyen, félkövér lehet, döltbetűs, itt is linket tehetek rá, ha egy részt linkelni akarok. Így, akkor most befélkövéreztem. Jó, csak legyen itt valami tartalom. Mit tegyünk még? Lehet, hogy van ikon, azokat is szeretni fogjuk. Tehát ilyen kis Facebook ikon, aha. Közösségi ikonok. Aha, és akkor azt mondom, hogy Gmail. Mail, jó, oké, és akkor egy mail ikont elhelyezek. Még akkor ez nem lesz jó jobbra igazítva, legyen inkább így balra. És akkor megnézhetjük ezeket a mozgatás nyilakat. Hogyha elhelyezgetem alapértelmezetten a tartalmamat, de nem tetszik a sorrend, akkor így is lehet mozgatni. Ha több tartalmam van, akkor meghatározni pontosan hova megy, meg egy ilyen felle nyillal is azt tudom mondani, hogy egy sorral lejjebb szeretném a képet, lejjebb tolom egyel, feljebb tolom egyel, ilyesmik. Bocsánat, tanár úr. Mondja. De én nem tudom, hogy lehet, hogy csak én vagyok így, de ez nem egy egyszerű dolog. Ez szerintem lehet, hogy hétfőn újravevős lesz. Lehet, hogy csak én gondolom. Persze, én ezt most csak így, tehát most nagyjából megmutatom, hogy mire kell számítani, nem akarom a részleteket. Gyors is úgy, tudom, igen, hogy csak nagyjából megnézzük, hogy milyen, de 100%, hogy újra át kell ezt venni. Természetesen. Tehát ez tényleg úgy lesz jó, hogy a terv az hétfőre is, meg a többi órára is, hogy megnézzünk egy részt, akár mondjuk csak az, hogy oldal létrehozás, vagy kép elhelyezés. Tehát egy témakörre ráülünk, megmutogatom, és akkor ott élőben is ott vagyok, és akkor tudok segíteni mindenkinek, hogy meglegyen, be legyen állítva. Jó. Most összességében szeretném csak megmutatni, és ezt el fogom ismételni persze, hogy mi lesz a folyamat. Inkább szólok, hogy... De igen, igazad van. Jó, köszönöm. Csak nagyjából, hogy az előrevetítem a folyamatot, hogy mi lesz a következő hetek munkája. Ugye ezt is közzéteszem, lesz egy új aloldalam, hogy elérhetőségek, és meg tudom ezt tekinteni, és akkor csak, hogy így a felépítést értsük meg, hogy de nem tudom, miért kell ide egy üres bekezdés, hogy ugye a sablonon megmaradt megint a menüsor, a weboldal címe, ide jönne majd a logó, fent ez a kis vizes animáció, elérhetőségek, ez mind alkalmazkodik az eddigi sablonomhoz, és a tartalma itt, az ikon az nem működött, de most már mindegy, hagyom. De a tartalma ennek az elérhetőségeknek az meg az, amit megadtam, az csak ez a fehér terület. Jó, tehát gyakorlatilag ez lesz így a szerkesztésnek a lényege. Még itt a menüpontban megmutatom itt is újra, hogy belemegyek, hogy menük,
akkor az elérhetőségek még nincsen benne a menüben. Mindig, hogyha létrehozunk egy oldalt, első lépésre létrehozzuk, utána második lépésre valahova hozzáadjuk a menüsorhoz, hogy kattintásokkal el tudjunk oda jutni. Megnyitja a menüket, itt ugye oldalt az oldalaknál látjuk, hogy most már van egy elérhetőségek oldalam is, hozzáadás a menühöz, meg is jelent, és akkor én ezt idehozom, ide is tudom húzni a kapcsolatok alá, és akkor azt mondom, hogy az előbb itt példáloztam, ez a szülőelem, hogy azt akarom, hogy a kapcsolatok menüpont alatt jelenjen meg ez az elérhetőségek. Tehát nem egy fő menüpontként, hanem egy alelemként. Lent ugye képgomb, menü mentése. Teker, tölt, gondolkodik, és akkor itt, ha rámegyünk a honlapunkra, akkor automatikusan frissíti a menüt. Be van lassulva nagyon. Igen, ez mindig úgy lesz, hogy a menüpontoknál megjelenik egy kis lefele nyíl, jelezve, hogy vannak almenüpontok. Mert mégis logikus, hogy a kapcsolatok főmenüpont alá teszek egy öt elérhetőséget. És akkor az úgy ránavigál az előbbi félkész munkámra. Jó, ezt csak azért szerettem volna egy átvenni, hogy aki esetleg már dolgozott WordPress-szel, vagy szeretne neki feküdni ennek, és akkor próbálgatni akarja már hétvégén, vagy most még ma, vagy hétfő és csütörtök között, akkor hogy nagyjából itt az oldalak létrehozása és azoknak az összepakolása, hogyha ebbe el tudtok indulni, az is segít a csapatnak. Aki meg még nem tud elindulni, vagy nem lesz most ideje, azzal hétfőn ezt egyesével lépésenként átvesszük. Csak szerint ez így nekem is nehezebb úgy, hogy nem tudom pontosan ki halad velem együtt, ki nem tud haladni, mert elakad, akkor nem tudok oda menni segíteni. Úgyhogy ezeket az online órákat majd szerintem tehát semmiféleképpen nem új ismeretszerzésre fogjuk használni, hanem inkább a meglévőeket gyakorolgatjuk. Vagy azt mondom, hogy akkor amit néztünk a héten, és megy, abba haladjatok, abba szerkezgessetek, és akkor ránézek, segítek. Amit viszont, tehát amiben tudunk haladni, és ezt meg tudjátok csinálni, hogy legalább egy ilyen sablon legyen meg. Mert most azt láthatjátok, azért is kattingattam végig, hogy ha eldöntöttem, hogy nekem ez a kisállatos stílus lesz, akkor már mindegy, hogy milyen aloldalt gyártok, ez már így marad. Bár persze mondom, hogy ezt is testre lehet szabni, meg át lehet pakolgatni, de hogy ez mondjuk ez a narancsága, fekete stílus körbe, ha tudom, hogy nekem ez tetszik, és így akarom a kisállatos oldalamat megszerkeszteni, akkor ennek a tudatába fogom a tartalmat ide gyártani. Tehát most gondolok arra, hogy ha egy képet el kell helyeznem, akkor lehet, hogy narancsága képet fogok elhelyezni, mert tudom, hogy a sablonomban olyan színek vannak. Vagy egy narancsága menüpontok, gombokat. Vagy teszek ilyen sötét hátteret a feliratok köré, mert tudom, hogy itt oldalt is ilyen sötét hátteres sablonom van. Jó, nem tudom, hogy a többi csapat, akik nem mutatták meg, hogy el tudtatok-e indulni. Csinálok képernyőképet, jó, hogy biztosan mindenki meglegyen itt a jelenlétből, azokat lementegetem. Egy. És akkor közben, ha van kérdés, akár írásban, akár mikrofonnal, tegyétek fel nyugodtan, meg akkor bárhol itt meg elakadás van, itt az e-mail küldések, ilyenek, azt megpróbáljuk megoldani. Nekem lenne egy kérésem, Gábor. Légy már olyan kedves, és lépésenként
írd le, hogy hogyan tudunk belépni itt erre az oldalra, jó? Hogy kicsit könnyítsd már meg a dolgunkat, légy szíves. Jó. Jó, köszönöm szépen. Szerintem ilyen karikázos, ilyen képernyőképet csinálok, és akkor beszámozom, hogy 1 kattints ide, 2 kattints oda. Jó úgy? Tehát, hogy mondanám, hogy... No? Tehát ide nyilazom, így, és akkor azt mondom, hogy 1 kattints ide. Oké, szuper. Ilyesmi. Jó lesz így? Szuper. Mindenkinek érthető lesz szerintem. Köszönjük szépen. Jó, és akkor azt feltöltöm a Classroom-ba. Megcsinálom. Oké. Igen, tehát hogy el tudja mindenki jutni, hogy megnyitja a weboldalt, látja, ott van a szerkesztés gomb, és onnantól kezdve akkor ugye, amíg nem vagyunk élőben bent a suliban, addig mindenki magának megnézegetheti, próbálgathatja, ki mennyire tapasztalt a WordPress-ben. Élőben, meg hétfőn, meg csütörtökön, kivel hogy találkozok, oda megyek, megmutatgatom, végigkattingatjuk, megnézzük ezt egyesével majd. Jó lesz? Ezt innen kiveszem, mert ez csak egy jelenlét. Oké. Mindenki itt van, vagy valaki elment út közben? Igen, még Tamást nem látom, pedig ő volt. Jó. Milyen Tamás? Tóth Tamás? Igen, még őt oda dobom. És akkor ez megy Németh Bence tanár úrnak, mint jelenléti. Meg majd aláírogatjuk hétfőn. Nem tudom, ment még el valaki útközben? Volt még valaki itt, akit megerősítettek? Le nem maradjon. Csak így ide jegyzettelem, hogy kikkel kell majd aláíratni. Ezt mire mondtad, Gábor? Én olvasom, csak már nem tudom, hogy... 10-12-ig nincs képed. Aha. Tehát akkor nem tudsz otthonról dolgozni? Otthon nincs képed? Jó, de amikor bent vagy, akkor velünk élőben, akkor ott tudsz haladni, ugye? Jó. Tehát teljesen jó. Ezt is a csapatfelosztásban mindenki vegye már figyelembe, hogy beszéljétek már meg, hogy ki mikor ér rá, ki mikor tud dolgozni. Mert simán azt tudom elképzelni, hogy mondjuk a 3 főből valaki hétvégén teljesen ráér, szombat délelőtt abszolút ezzel szeretne foglalkozni, a másik csapattag meg pont hétvégén nem ér rá egyáltalán, és mondjuk hétköznap délelőtt tud egy kicsit haladni. A harmadik fő meg bent tud hétfőn vagy csütörtökön haladni velünk közösen. És akkor úgy a munkamegosztásban csak, hogy legyen egy egyenlőség, egy kis fair play mindenkinek, hogy ne egy fő csinálja az egészet, hanem mindenki ugye nem párhuzamosan a másikkal dolgozva, akkor be tudjátok osztani, hogy ki mikor halad és melyik résszel. Szerintem ezt így korrekt, akkor megbeszéltek hétfőn, hogy na figyelj, akkor én holnap délután leülök, és akkor amit itt most néztünk ma, szépítgetem még a főoldalt. És akkor jó, oké. És akkor a másiknak nem is kell foglalkozni ezzel. De viszont csütörtökön megfordítva, akkor meg a másik fő fogja felajánlani, hogy akkor holnapig akkor én ezt a kapcsolatok aloldalt megcsinálom. És akkor így, csak hogy legyetek egymással úgy ferek, hogy mindenkinek jusson gyakorlási lehetőség, mert mégiscsak csapatmunka, és hármótoknak bele kell adni a munkát. Jó, egyébként igen, úgy is jó, hogy ha tudod, hogy megszerzed a gépedet 12-ig, és addig a csapatod többi része már jobban haladt, akkor majd, ha visszaszedted a gépedet, akkor szólsz a csapatodnak, hogy
na innentől te is tudsz otthon is haladni, minden maradék, ami még nincsen, azt te befejezed. Csak hogy így mindenki érezze, hogy egyenlően vett részt a küzdelembe. Aztán, ha meg valaki nem, tehát ha van olyan csapattag, aki meg se jelenik, nincsen, nem nyilatkozik, nem dolgozik, akkor azt nyugodtan lehet jelezni majd. Tehát a védésnél, amikor a vizsgán ezt bemutatjátok, a saját részleteket mutassátok meg, és akkor ott meg kiderül, hogy hát volt egy harmadik fő is, ő nem tett bele semmit, és akkor az ő problémája lesz, hogy akkor a vizsgabiztosok hány százalékra értékelik. Ugye ez a modulzárónál is, hogy akkor én úgy fogom ezt a modul részt, tehát ezt a projektet értékelni, hogy azért nagyjából látom, hogy itt ki mennyit tesz bele majd a weboldal elkészítésébe, meg majd ugye elmeséltek nekem a védéskor, hogy a modul zárónál, hogy ki mennyit tett bele, és hát, hogyha aki nagyon nem tesz bele, akkor az így jár. Tehát, hogy ez senkit se tartson vissza abba, hogy akkor jaj, mi csak ketten vagyunk, mert a harmadik nem csinál semmit, akkor nem lesz a weboldalunkból semmi. Akkor ezt egy ember is el tudja készíteni ezt a weboldalt, nagyon egyszerű lesz. Úgyhogy aki beletesz valamit, annak meg lesz a modulzáró, és ugye a vizsgaremek is. Nem lesz probléma. Jó, meg tudunk még valamit nézni? Van, aki a szerkesztőben ott van, vizsgálódik, és kérdés merült fel? Vagy a sablonokkal kapcsolatban? Mert én így akkor 6 óra után most ezt befejezném. Meg mindenképpen ennek a bővítményeknek utána nézek, hogy mit enged a tárhely leszedni, és mit nem, mert nagyon sokat tudnának segíteni nekünk ezek a sablonok, de végül is így is tudunk dolgozni ezekkel az ingyenes, kisebb WordPress-es sablonokkal. Itt Gábor, abban segíts már nekem, te Tamással vagy egy csapatban, hogy akkor ti kommunikáljatok már esetleg egymás között, ha ilyen technikai gond van, hogy most is, hogy nem látta ezt a menüpontot, próbált képernyőképet készíteni, de nem tudta elküldeni, akkor legyen egy csoportos csetetek, Messenger valami, egymásnak legalább küldjétek el, és akkor veled például tudom, hogy találkozok élőben, és akkor te élőben el tudod mondani, meg tudod nekem mutatni, hogy mi volt neki a gondja, és akkor így is tudunk segíteni egymásnak. Tehát akár csapattáskon keresztül. Jó. Hát ha nincsen más, akkor kellemes hétvégét kívánok mindenkinek. Bocsánat, én annyit hogy ketten tudunk-e külön aloldalt szerkeszteni. Hogy bocsánat, csak kicsit bevisszhangzott, hogy igen, elég tudtok-e? Tehát, hogy igen, tudunk-e? Mert ugye nekünk több aloldalunk is lesz, ami egymástól független például, és hogy azt tudjuk-e, hogyha pont a másik is rajta van az a másik oldalon. Ugyanazt az aloldalt nem tudjátok. Nem ugyanazt, hanem egy másikat. Úgy igen. Aha, értem. Köszi. Most nekem meg van osztva? Meg van még osztva, igen. Tehát most, ha itt vagyok, hogy elérhetőségek, ugye nekem ez egy aloldal. Itt van, hogy oldal szerkesztése, ezt az elérhetőségek aloldalt fogja szerkeszteni, és ha közben párhuzamosan egy másik tag be van lépve, és ő a főoldalon van, és a főoldal szerkesztésére megy, az független a kettő egymástól. Azért van itt fent a mentésgomb, hogy csak ezt a részegységet szerkezgeti az egyik ember, ráment, és a mentés után bárki látja a változtatásait, és ezzel párhuzamosan belépve valaki tudja a főoldalnak a szerkesztőjét csinálni. Aha, értem, köszi. Igen, ez úgy bent is jó lesz, hogyha élőben ott leszünk 3 csapattag 3 különböző gépen, 3 különböző aloldalt mondjuk meg tud nyitni, és ahogy mutatom, hogy helyezzünk el egy képet, állítsuk, hogy hol legyen, a méretét, minden, akkor azt az egyes csapattagok külön aloldalakon is egyszerre, egy időben meg tudják csinálni. És azzal is gyorsabban halad. Akár így is jó. És ott az oldalak szerkesztésénél láttam, hogy 1/7, 7/7, tehát összesen 7-et lehet hozzáadni, vagy ez több is lehet akár. Hol volt ez a menü? Hát nem tudom, ahol az oldalak hozzáadása talán.
Igen, a menüben. Nem, az csak annyit jelent, hogy jelenleg nekem 7 van, ehhez a sablonhoz 7 menüpont van. Tehát sablon függő ez is. Így van. Szerintem ott nincs korlát, vagy hát jó, lehet, hogy van egy korlát, de nem gondolnám, hogy olyan korlát, hogy mondjuk 8 darab és passz, hanem mondjuk 80 darab. Tehát, hogy nekünk, ami kell, azt meg tudjuk csinálni. Igen, mert nekem hol van? A menüpontokban van. Itt miért nincs menüpont? Borzasztó. Akkor igen, szóval innen, hogy menük, és itt a menüknél volt ez, hogy jelenleg itt 7 menüpontja van ennek a sablonnak. Vagy hát ki tudja, már 8, nem tudom. 7, igen. És ez csak azt mutatja, hogy ebből a 7-ből a harmadik helyen van éppen a Services menüpont. De amint hozzáadom mondjuk ezt a mintaoldalt hozzáadom, akkor már 8-ra vált. És most a 80. Ezzel fogjuk kezdeni, tehát ezt lefixálom hétfőn, hogy az aloldalakat tudjuk létrehozni, tudjuk a menübe elhelyezni, és onnantól kezdve lehet rajtuk dolgozni, külön csapattagoknak is. Jó, van még valami? Bátran. Nincs, akkor én köszönöm a figyelmet. És akkor kellemes hétvégét. Köszönjük, kellemes hétvégét. Sziasztok. Mindenkinek sziasztok. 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 Sziasztok.